A vádirat szerint a férfi megbízási szerződés alapján szállított gyermekeket a környező településekről a Tomaj-Monostora településen található oktatási intézményekbe. 2022. június 7-én reggel Tisza Derzsen vette fel a 4 éves kislányt az autóbuszra a férfi, azért, hogy őt Tomaj-Monostorára az óvodába vigye. Ezt követően a férfi Tomaj-Monostorára közlekedett, ahol az iskola előtt megállt, leszálltak az ott tanuló gyerekek, azonban a vádlott, az ekkor az autóbuszon már egyedüli utasként tartózkodó kiskorú sértettel nem állt meg az óvoda előtt, hanem az autóbusszal továbbhajtott, és Tomaj-Monostorán egy fedetlen, közterületen lévő parkolóban állt meg. A sofőr 8 óra tájban csukott ablakokkal és ajtókkal lezáratlan állapotban elhagyta a buszt, anélkül, hogy kellő alapossággal meggyőződött volna arról, hogy az utastérben tartózkodik-e még valaki, így nem vette észre, hogy a 4 éves kislány még mindig a buszban van. Az autóbuszban a levegő hőmérséklete a nap folyamán felforrósodott, és a levegőtlenné vált zárt térben az óvodás kislány eszméletét vesztette. Amikor 14 óra 45 perc körül rátaláltak a vezetőülés mögötti második üléssoron fekvő gyermekre, az autóbuszban már több mint 50 fok volt. Az egész nap folyamán szélsőséges melegnek kitett gyermek hőgutát kapott, és a szakszerű orvosi kezelés ellenére is 3 nap múlva a kórházban életét vesztette. A vádlott azáltal, hogy nem győződött meg arról, hogy a rendelkezésére bocsátott utaslista alapján kit és hová kell szállítania, valamint a szállítás befejezésekor nem kellő alapossággal vizsgálta meg azt, hogy a busz utasterében tartózkodik-e még valaki, gondotlanságból közvetlen veszélynek tette ki a gyermek életét, és mulasztásainak következtében vesztette életét a kiskorú. A járási ügyészség a vádiratában a férfivel szemben fogházban letöltendő szabadságvesztés büntetés kiszabására, valamint a személyszállítói tevékenységtől, mint foglalkozástól történő eltiltásra tett indítványt. Az ügyben a Tiszafüredi járásbíróság fog dönteni.